Az 1920-as évek Amerikája, a szesztilalom kora, a jazz, a bizonytalanság évtizede. A nagyvárosok fényei messzire világítottak, de a vadon csendje még érintetlen maradt. Oregon állam szívében, a Cascade-hegység csúcsai között bújik meg a Lava Lake. Egy kristálytiszta vízű, vulkanikus eredetű tó. Télen a tájat vastag hótakaró borítja. A fenyők ágai roskadoznak a hó súlya alatt. Kik voltak ezek a férfiak, akiket elnyelt a havas vadon? 3 barát. 3 hétköznapi ember, hétköznapi álmokkal. Edward Nichols, körülbelül 50 éves, tapasztalt erdőjáró volt. Ő volt a csoport vezetője, a tapasztalat hangja. Jól ismerte a Lava Lake környékét, a csapásokat, a veszélyeket. Mellette ott volt a fiatalabb Roy Wilson, egy 30-as éveiben járó, életerős férfi. Wilson a jövőjét tervezte, a prémekből származó bevételből szeretett volna új életet kezdeni. A harmadik társuk Dewey Morris volt, alig múlt 20 éves. Egy energikus, kalandvágyó fiatalember, aki a beavatásnak szánta ezt a kirándulást. A tavasz lassan érkezett meg 1924-ben. A nap ereje egyre nőtt, a hó olvadni kezdett, bentben a családtagok és a barátok egyre türelmetlenebbül várták a 3 prémvadász hazatérését. Áprilisra már aggodalom lett úrrá rajtuk. Ellen Wilcoxen úgy döntött, utánuk megy. Ismerte a területet, és aggódott a barátaiért. 2 társával együtt síléceken indult útnak a Lava Lake felé, hogy felkutassa az eltűnt férfiakat. Április közepén értek a kunyhóhoz. A látvány, ami fogadta őket, egyszerre volt nyugtalanító és bizarr. A kunyhó ajtaja tárva nyitva állt. Az asztalon ételmaradékok voltak, mintha valaki hirtelen hagyta volna félbe az étkezést. A 3 férfi prémjei gondosan felaggatva száradtak. Minden a helyén volt, kivéve a legfontosabbat, az embereket. Nyomuk veszett. Wilcoxenék átkutatták a területet, de nem találtak semmit. A hó még mindig mély volt, a keresés reménytelennek tűnt. Úgy döntöttek, értesítik a hatóságokat. A helyi szerif, Claude McCauley vezette a hivatalos keresőcsapatot. Májusra az olvadás előre haladottabb volt. A csapat alaposan átfésülte a kunyhó környékét, és a nyomok egyre hátborzongatóbbá váltak. Vérfoltokat találtak a hóban, egy véres fejszét, egy kalapácsot. A nyomok egyértelműen erőszakra utaltak. A keresés kiterjedt a befagyott tóra is. A csapat tagjai a jégen sétálva vizsgálták a felszínt, és akkor vették észre a borzalmas jelet. Egy léken keresztül egy emberi kéz nyúlt ki a jég alól. A felfedezés sokkoló volt. A sheriff emberei óvatosan kivágtak egy nagyobb darabot a jégből, és a víz alól 2 holttest került elő. Edward Nichols, Roy Wilson. A haláluk oka egyértelmű volt. Mindkettőjüket agyonlőtték, majd a fejüket egy fejszével szétzúzták. A brutális kegyetlenség mindenkit megdöbbentett. De a harmadik férfi, Dewey Morris holtteste hiányzott. És vele együtt a fegyverek és a férfiak pénze is. A kérdés adta magát, hol van Morris? Ő is áldozat? Vagy talán ő a gyilkos, aki elmenekült? A feszültség nőtt. A sajtó úgy nevezte Lava Lake-i mészárlás. A hír futótűzként terjedt. A Bend Bulletin címlapon Horror at Lava Lake, 2 trappers found murdered. Az újságírók valósággal megrohamozták Bend városát. Az egész ország figyelme a távoli oregoni tóra irányult. A történetben megvolt a rejtély, a brutalitás, egy eltűnt személy, aki lehet áldozat vagy tettes is. Felmerült egy új név, Charles Kimsey, helyi farmer és alkalmi munkás. Ismerték a 3 áldozatot. A gyilkosságok idején a környéken tartózkodott egy közeli üdülőhely gondnokaként. A gyanú lassan ráterelődött. Több tanú szerint furcsán viselkedett. Nagyobb összegekből költekezett, és olyan dolgokról beszélt, csak a gyilkos tudhatta. Például a prémvadászok különleges, nagy értékű puskája. Egy fegyver, ami a gyilkosságok után eltűnt. A sheriff kihallgatta Kimseyt. A férfi tagadott mindent. Alibije ellentmondásos volt. Házkutatás nála.
Nem találták meg a gyilkos fegyvereket. De találtak valamit másút. A puskákat és pisztolyokat a Deschutes folyóba dobva fedezték fel, nem messze Kimsey farmjától. Bár az új lenyomat vizsgálat gyerekcipőben járt, a körülmények egyre inkább ellene szóltak. Charles Kimsey letartóztatása hatalmas szenzációt keltett. A helyi közösség megkönnyebbült. Végre volt egy arc, akit azonosíthattak. Az emberek két táborra szakadtak. Voltak, akik biztosak voltak a bűnösségében, mások kételkedtek. A vád képviselője szilárdan hitte, hogy elegendő bizonyítéka van. Szerinte az indíték a rablás volt. Kimsey védelmét J.H. Upton látta el. Upton karizmatikus és tehetséges ügyvéd volt. Upton stratégiája darabokra szedni az ügyészség érveit. Rámutatott, hogy nincsenek közvetlen bizonyítékok, nincs szemtanú, nincs új lenyomat a gyilkos fegyveren. A sajtó folyamatosan szította a tüzet. A közvélemény ítéletet mondott. Kimsey családja kitartott az ártatlansága mellett. Leveleket írtak az újságoknak, interjúkat adtak. De a hangulat ellenséges volt, az emberek ítéletet akartak, a lavaléki mészárlás árnya rávetült az egész közösségre. Az 1924-es év őszén megkezdődött a tárgyalás. A bírósági terem zsúfolásig megtelt. Újságírók és kíváncsiskodók szorongtak a padsorokban. Az áldozatok és a vádlott családtagjai is ott ültek. A levegő szinte izzott a feszültségtől. Az ügyész magabiztosan kezdte a vádbeszédét. Részletesen felvázolta, hogyan ment Kimsey a kunyhóhoz, csalta törbe a 3 férfit, és végzett velük. A tanúk sorra megerősítették a vád állításait, furcsa viselkedésről és költekezésről beszéltek. Az elmélet logikusnak tűnt. Indíték, bizonyítékok, tanúk. J. Upton minden tanút kíméletlen keresztkérdéseknek vetett alá, rámutatott ellentmondásokra és személyes ellenszemre. Megkérdőjelezte a bizonyítékok értékét, hogyan lehet kötni a tárgyakat Kimseyhez. Hogyan bizonyítani, hogy ő dobta a fegyvereket a folyóba? A tárgyalás legdrámaibb pillanata, amikor maga Charles Kimsey lépett a tanúk padjára. Higgadtan, összeszedetten válaszolt, végig tagadta a bűnösségét. Az esküdtek végül visszatértek, és az elnökük felállt. Nem bűnös. A teremben döbbent csend támadt, amit aztán hangos morajlás követett. Charles Kimsey szabad ember volt. De a kérdés a levegőben maradt. Ha nem ő tette, akkor ki? A felmentés sokkolta a közvéleményt. Sokak szerint az igazságszolgáltatás kudarcot vallott. Kimsey családja kitartott az ártatlansága mellett, de az ellenségesség nem múlt el. Sokan elfordultak tőle. Az ügyet hivatalosan soha nem nyitották újra. A lavaléki gyilkosságok aktája lezárult, de a megoldás kulcsa örökre elveszett. Az évek során újabb és újabb elméletek születtek. Kimsey, egy vándor, egy indián férfi, vagy szesztilalommal kapcsolatos üzleti vita. A történet lassan helyi rémtörténetté vált, amelyet tábortüzek mellett mesélnek. A Lava Lake neve örökre összefonódott a rejtélyes gyilkosságokkal. A tó és a környező erdő a tragédia csendes tanúja maradt. Ma, 2025. augusztus 31-én, több mint egy évszázaddal a történtek után, a Lava Lake-i gyilkosságok rejtélye ugyanolyan eleven, mint valaha. A történet könyvek, dokumentumfilmek és podcastok témája lett. Ez tényleg a bűnügyi történelem egyik leghíresebb, megoldatlan esete. A 3 áldozat neve örökre beíródott Oregon történelmébe. Mi történt pontosan a kunyhóban? Mi volt az indíték? És a legfontosabb, ki volt a gyilkos? A válaszokat valószínűleg már soha nem tudjuk meg. Az idő homályába vesztek. A Lava Lake ma is népszerű kirándulóhely, de a felszín alatt ott lappang a sötét múlt. A helyiek ismerik a legendát. A látogatók közül sokan a rejtély miatt érkeznek, és próbálják elképzelni a fagyos csendet és a kunyhó magányát. A Lava Lake titka velünk marad. A történet öröksége a bizonytalanság, az igazság néha elérhetetlen. A csend, amely 1924 telén rátelepedett a tájra, soha nem tört meg igazán. De ahogy egy megoldatlan rejtély fejezete lezárul, egy másik bukkan fel a világ túlsó feléről. Több 100 kilométerre a Lávatótól, Finnország déli részének nyugodt szívében fekszik a Bodom-tó. Az 1960-as években ez a csendes tópart Espoo közelében a kempingezők és fiatal kalandorok menedéke volt, békés vize a nyári naplementék aranyló színeit tükrözte. Archív felvételek villannak fel a képernyőn, tinédzserek nevetnek, miközben sátrakat vernek, a víz lágy fodrozódása a parton, a nap lenyugszik a fák mögött.
A jelenet ártatlanságot sugároz, a természet nyugalmát csak a távoli madarak hangja töri meg. Mégis 1960. júniusában ezen idilli felszín alatt sötétség kúszott be. Egy végzetes éjszakán a Bodom-tó csendje megtört, és a helyet örökre megjelölte a tragédia. A Bodom-tó története, akárcsak a Lava-tóé, a True Crime történelem hátborzongató fejezetévé vált, emlékeztetve arra, hogy még a legbékésebb helyek is rejthetnek titkokat. Ahogy magunk mögött hagyjuk a Lava-tó árnyékait, a Bodom ködös peremére utazunk, ahol egy újabb kísérteties rejtély vár ránk. Maradjatok velünk, miközben feltárjuk azokat a hátborzongató eseményeket, amelyek egy szeretett tóparti menedékhelyet, Finnország egyik legmaradandóbb, megoldatlan bűntényének helyszínévé változtattak. Ahogy a félhomály leszállt a Bodom-tó fölé, 4 tinédzser, Maila Irmeli Björklund, Anja Tuulikki, Meki Seppo Antero Boisman, Nils Wilhelm Gustafsson felállította a sátrát a békés tóparton. 15 és 18 év közöttiek voltak, összekötötte őket a barátság és a fiatal szerelem, nevetésük vegyült a vízpartot simogató lágy csobogásával. Archív fotók és művészi rekonstrukciók villannak fel a képernyőn. Egy baráti társaság történeteket mesél, hálózsákokat rendezget, és a lenyugvó nap aranyló színeit csodálja. A levegőben érezni a nyári kalandok és a gondtalan emlékek ígéretét. Ennek a 4 fiatalnak a világ biztonságosnak tűnt. Csak egy éjszaka a csillagok alatt, a természet lágy zúgása és egymás társaságának kényelme. De ahogy az éjszaka mélyült, a Bodom-tó nyugalma szerte foszlott, és egy rejtélyt hagyott maga után, amely évtizedekig kísértette Finnországot. Ez csak egy újabb éjszaka annak a fiatalságnak és a szabadságnak a jegyében. Ehelyett egy hátborzongató legenda kezdetét jelentette. Ahogy éjfélkor az árnyékok beborították a tavat, a sátor, ami korábban a nevetéstől visszhangzott, kimondhatatlan borzalmak színterévé vált. Figyelmeztetés nélkül a biztonság anyaga szétszakadt. Egy alak bukkant elő az éjszakából, vagy talán alakok, kést forgatva, tompa tárgyat forgatva, pusztító erővel. A békés levegő káoszba tört szét, folytott sikolyok, kétségbeesett dulakodások, és az erőszak brutális hangjai töltötték be a sötétséget. Képek villannak, a sátrat egyetlen zseblámpa világítja meg, véres kéznyomok a vásznon, és az utóhatás éles fekete-fehér rendőrségi fényképeken megörökítve. 3 barát, Maila, Anja és Seppo vesztette életét azon az éjszakán, álmaik örökre elnémultak a Bodom-tó hideg tekintete alatt. Csak Nils Gustafsson élte túl, arcát és testét mély sebek borították, fizikaiak és láthatatlanok egyaránt. A kamera elidőzik Nils kísérteties portréján, szemei traumát és zavartságot tükröznek. Ő lett a borzalom egyetlen tanúja, egy túlélő, akinek emlékei nem csak őt, hanem egy egész nemzetet kísérteni fognak. Rendőrségi kordonok, helyszínelő csapatok és a büntet helyszínének dermesztő csendje. A nyugodt tó most már csak tragédiát tükrözött, és a sötétség, ami azon az éjszakán leszállt, soha nem emelkedett fel teljesen Bodom partjairól. Ahogy a hajnal felviratt a Bodom-tó felett, a káosz nemhogy alább hagyott volna, hanem csak átalakult. A büntet helyszíne, aminek a válaszok szentélyének kellett volna lennie, ehelyett az űrzavar csataterévé vált. Rendőrök, kíváncsi bámészkodók taposták a valaha érintetlen partot, lábnyomaik összekeveredtek a támadóéval. Kulcsfontosságú bizonyítékok tűntek el minden gondatlan lépéssel. Vérnyomok, lábnyomok, maga a gyilkos fegyver is, örökre elveszve az ajnövényzetben. Archív rendőrségi akták villannak fel a képernyőn, kifakult fényképek, rendezetlen jelentések, piros pecsétes, megoldatlan jelzésű dokumentumok. Nyomozók, arcukon kimerültség, frusztráció, fésülik át a kempinget, mozdulataik bizonytalanok. Régi újságcímek sikoltanak a borzalomról és a rejtélyről, miközben a háttérben a detektívek ellentmondásos tanúvallomásokkal és növekvő köznyomással küzdenek. A finn rendőrség később beismerte, minden lépésnél hibáztak. A vizsgálat, amelynek célja a tisztánlátás lett volna, csak elmélyítette az árnyékokat a Bodom-tó felett.
és minden elveszett nyommal a remény, hogy valaha is feltárják az igazságot, egyre távolabb siklott, maga után hagyva a kétség nyomát, amely évtizedekig kísértette az ügyet. Ahogy teltek az évek, a Bodom-tó rejtélye csak még mélyebbé vált. Minden egyes zsákutca csak tovább növelte a találgatásokat, hosszú árnyékot vetve azokra, akik azon a végzetes éjszakán a parton sétáltak. A pletykák Valdemar Gillströmre mutattak, a mogorva kávézó tulajdonosra, akinek a kempingezők iránti ellenszenve jól ismert volt. Egyesek azt állították, hogy sötétedés után a partokon kóborolt, ismeretlen düh hajtva. Ám soha nem került elő konkrét bizonyíték, és Gillström a sírba vitte a titkait. Mások úgy gondolták, hogy a gyilkos egy arctalan idegen volt, egy ragadozó, aki csak átutazott, káoszt hagyva maga után. Ez az elmélet kísértette a helyieket, számtalan pletykát és figyelmeztetést szült, amiket a tábortüzek körül suttogtak, de talán leghátborzongatóbb, az egyetlen túlélőre, Niels Gustafssonra terelt gyanú. Évtizedekkel később a törvényszéki orvostudomány fejlődése felélesztette a régi kérdéseket. Az arcán lévő sérülések az ártatlanság bizonyítékai voltak, vagy egy ügyes megtévesztés. A bizonyíték sosem volt elegendő, Niels szabad ember maradt, de örökre a kétség súlya alatt élt. Minden elmélet több kérdést vetett fel, mint választ. A bizonytalanság hálóját szőve, amelyet soha nem sikerült kibogozni. A mai napig az igazság megfoghatatlan marad, épp úgy, mint az árnyékok, amelyek még mindig táncolnak a Bodom-tó vizén. Évtizedekkel a bodom-tavi hidegrázós gyilkosságok után egy új fejezet kezdődött a 2000-es évek elején. A törvényszéki tudomány fejlődése új életet lehelt a régi ügybe, arra késztetve a hatóságokat, hogy újraindítsák a nyomozást. Minden szem ismét Niels Gustafssonra, az egyetlen túlélőre szegeződött. A modern DNS elemzés arra késztette az ügyészeket, hogy vádat emeljenek ellene. Féltékenységről szóló történet. Baráti árulásról szóló történet. A tárgyalóterem a régi sebek és az új kételyek színpadává vált. De ahogy a per haladt, a bizonyítékok, bár élvonalbeli technológiával készültek, továbbra is bizonytalanok maradtak. Az esküdtszéknek több kérdése maradt, mint válasza. Végül Gustafssont felmentették. A gyanú árnyéka továbbra is ott lebegett. A hivatalos ítélet nem bűnös. Az újbóli vizsgálat ellenére a bodom-tavi gyilkosságok továbbra is megoldatlanok. Az ügy ismét a rejtélyek birodalmába csúszik. A tudomány, a gyanú végtelenül köröz, és az igazság továbbra is elérhetetlen marad. A bodom-tavi gyilkosságok nem csak életeket törtek ketté, hanem az egész finn társadalom szívét is megrázták. Egy olyan országban, amelyet addig békésnek és biztonságosnak tartottak, a szülők hirtelen szorosabban ölelték gyermekeiket, és a biztonság illúziója örökre megváltozott. A tragédia belevésődött a nemzeti tudatba, kísérteties legendává vált, amelyet generációkon át suttogtak. A Bodom-tó neve, amely egykor csak egy hely volt, a térképen a rejtély és a félelem szinonimájává vált. Művészek találtak ihletet, történetmesélők találtak figyelmeztetést, dalok, filmek, regények megpróbálták értelmezni az értelmetlent, mind beleszőve a horrort Finnország kulturális szövetébe. Évtizedekkel később Bodom árnyéka még mindig ott lebeg. Az esetet tanítják az iskolákban, vitázzák a kávézókban, emlékeznek rá azok is, akik túl fiatalok voltak ahhoz, hogy átéljék. Maga a tó csendesen áll, vize nem csak az eget, hanem egy örökre megváltozott nemzet kollektív emlékezetét is tükrözi. Több mint 60 év telt el azóta a tragikus éjszaka óta a Bodom-tó partján, mégis rejtély övezi az ügyet, és a kérdések visszhangoznak az időben. Ki ölte meg a 3 fiatal táborozót és miért? A túlélő rejtegetett valamit, egy ismeretlen támadó követte el ezt a hátborzongató tettet, majd tűnt el a sötétben. Ahogy a nyomozók és a történetmesélők újra meg újra átnézték a bizonyítékokat, az igazság egyre távolabb sodródni látszik, elveszve a múlt árnyaiban, de most hozzátok fordulunk. Szerintetek valaha is fény derül a bodom-tavi gyilkosságok mögötti igazi történetre? Lehet, hogy még várnak ránk válaszok, vagy ez a rejtély örökre megoldatlan marad? Mondjátok el a véleményeteket kommentben, kíváncsiak vagyunk, mit gondoltok. Ma, ha valaki a Bodom-tó partjára látogat,
a béke légköre fogadja, egy olyan csend, ami mintha eltörölné a múlt borzalmait. A víz felszíne lágyan csillog a finn ég alatt, nyugodt és háborítatlan. Mégis azok számára, akik ismerik a történetet, mintha maga a tó őrizné a titkait, a nyugalom pedig megválaszolatlan kérdések mélységét rejti. A lágy fodrozódás alatt ott lappang az 1960 júniusi végzetes éjszaka emléke, a tragédia, a rejtély néma tanúja. Ahogy a nap lenyugszik, és az árnyékok megnyúlnak a vízen, az ember nem tehet mást, mint elgondolkodik. Vajon a tó valaha is felfedi az igazságot? Vagy a bodom titkai rejtve maradnak, örökké a csend részeként? Nem számít, mennyi idő telik el, annak az éjszakának a visszhangjai emlékeztetnek minket, hogy vannak rejtélyek, amelyek olyan mélyek, mint maga a víz, talán örökké várva, hogy valaki felfedje, mi is történt valójában. A gyilkosság éjszakája július 25-én este, az angliai Leicestershire csendes utcái néma tanúi voltak egy hátborzongató rejtélynek. Bella Wright, egy 21 éves nő, kerékpárjával elindult átszelve a vidéket, miközben a nap a horizont alá bukott. Utoljára egy ismeretlen férfival látták, aki egy jellegzetes zöld kerékpáron ült. Ez a részlet hírhedté vált a következő napokban. Később az éjszaka folyamán Bella élettelen testét az út szélén találták meg. Egyetlen fejlövés vetett véget útjának. A vidék békéje szerte foszlott, helyét olyan kérdések váltották fel, amelyek mind a nyomozókat, mind a közvéleményt kísértették. Ki volt a férfi a zöld kerékpáron? Milyen titkokat rejtett az a végzetes utazás? Ahogy a szürkület leszállt a mezőkre, Bella Wright tragikus végének története új fejezetet nyitott a megoldatlan rejtélyek évkönyvében. Utolsó útja visszhangjai áthullámoztak az időn, összefonódva az árnyékokkal, a csendes vizek néma partok felett lebegnek. Ahogy a hajnal felvirrat Leicestershire csendes mezői fölött, a nyomozók egyetlen élénk nyom után eredtek, a zöld biciklis férfi után. A szemtanúk emlékeztek rá, ahogy Bella Wright mellett biciklizett, a jelenléte épp olyan feltűnő volt, mint a biciklije színe. A rendőrség átfésülte a vidéket, gumikeréknyomokat követve, és a helyieket faggatva. A zöld bicikli, ami egykor egy közönséges tárgy volt, most a rejtély sötét szívét jelképezte. Vajon az utasa egy idegen volt, aki csak átutazott, vagy valaki a közeli falvakból? Minden új tanúvallomás újabb rétegekkel gazdagította a történetet, elmélyítve a közösségre telepedő nyugtalanság érzését. Minden megválaszolatlan kérdéssel együtt nőtt a zöld bicikli legendája. Több volt, mint egy nyom. Egy kísértet volt, ami kísértette a nyomozást, és az út minden kanyarja, mintha még mélyebbre vezetett volna a bizonytalanságba. Hónapok teltek el, és Leicestershire vidéke mintha visszatért volna a békés kerékvágásba. Egészen addig, amíg egy megdöbbentő felfedezés újra nem élesztette a nyomozást. A Soar folyó zavaros vize alatt, mélyen, a rendőrségi búvárok megtalálták a hírhedt zöld kerékpárt, szétszedve gondosan elrejtve a nádas között. A kerékpár sorozatszáma William Herbert Wallace Coddhoz, egy helyi tanárhoz vezette a nyomozókat. Codd egyik napról a másikra az ügy középpontjába került, csendes élete a szigorú vizsgálat alatt szétfoszlott. Ő volt a rejtélyes kerékpáros, akit Bella Wright-tal láttak. Vagy csak egy ember volt, akinek a zöld kerékpárja gyanút keltett egy olyan városban, amely kétségbe esetten vágyott a válaszokra. Ahogy a nyomozók összerakták a kerékpár darabjait, úgy rakták össze Codd életének töredékeit is. A zöld kerékpár már nem csupán a rejtély szimbóluma volt. Most az igazság utáni hajsza központi eleme lett. Minden egyes megvizsgált csavar és küllő közelebb vitte a közösséget ahhoz, hogy megértsék, mi is történt valójában azon a végzetes éjszakán, ugyanakkor elmélyítette az ügy felett lebegő árnyakat is. Ez volt az áttörés, amire mindenki várt, vagy csak egy újabb fordulat egy olyan történetben, ami nem akart megoldódni. Ahogy a nyomozás William Herbert Wallace Coddra, a csendes iskolatanára összpontosított, ő akaratlanul is a városi pletykák középpontjába került. Codd, akit zárkózott természetéről és magányos szokásairól ismertek, hirtelen mindenki szeme láttára tárult fel. Keringtek a pletykák, egyesek féltékenységet emlegettek, mások idővel elveszett indítékokról suttogtak.
A rendőrség kérdésekkel bombázta, de Cod kitartóan tagadta, hogy valaha is ismerte volna Bella Wrightot. A növekvő gyanú ellenére a Cod elleni ügy korán sem volt meggyőző. A zöld bicikli, szétszedve és elrejtve, erős nyom volt, de nem döntő. Tanúk láttak egy férfit zöld biciklivel Bella közelében a halála éjszakáján, de az emlékezett csalóka dolog, különösen a tragédia ködében. Nem volt közvetlen bizonyíték, ami Coddot a bűncselekményhez kötötte volna, sem új lenyomat, sem fegyver, sem egyértelmű indíték. A városnak azon kellett gondolkodnia, vajon a csendes tanár egy ravaszgyilkos volt, vagy egyszerűen egy szerencsétlen ember, akinek a biciklije egy közösség gyászának és gyanújának kulcsává vált? Ahogy a nyomozás folytatódott, az igazság és a feltételezés közötti határ elmosódott. Cod számára a válaszok keresése még korán sem ért véget. Bella családja számára a válaszok keresése még korán sem ért véget. Ahogy William Herbert Wallace Cod a tanúk padjára ült, közeli kéz és arckifejezés, az egész ország szeme, mintha a vállán pihent volna. A per, ami az 1920-as évek elején zajlott, valóságos szenzáció lett egész Angliában. Minden fordulatát kivesézték az újságok, és suttogtak róla a zsúfolt kocsmákban. Az ügyészség, a féltékenység és az alkalom képét festette fel. Azt állították, hogy Cod meggyilkolta Bella Wrightot, az idő homályába vesző indítékoktól hajtva, és a szétszedett zöld bicikli megtalálása volt a perdöntő bizonyíték. Tanukat hívtak be, akiknek a végzetes éjszakáról szóló emlékeit alaposan megvizsgálták és kétségbe vonták. Néhányan megesküdtek, hogy láttak egy férfit, aki Cod leírásának megfelelt, Bella közelében, de a keresztkérdezés során kétségek merültek fel. Az emlékeket elmosta a távolság és a gyász. A védelem nyugodtan és módszeresen darabjaira szedte az ügyészség állításait. Azzal érveltek, hogy semmilyen fizikai bizonyíték nincs, sem új lenyomat, sem fegyver, sem közvetlen kapcsolat. A zöld bicikli, mondták, a legjobb esetben is csak közvetett bizonyíték volt. Kétségbe vonták a tanúk megbízhatóságát, és kiemelték, hogy a halálos lövedék és Cod bármely tárgya között nem volt ballisztikai egyezés. Nap mint nap a tárgyalóteremben érvek és bizonytalanság visszhangzott. Az esküdtszék figyelmesen hallgatott, tudva, hogy döntésük messze túlmutat majd azon a 4 falon. Végül, órákig tartó tanácskozás után felolvasták az ítéletet. Nem bűnös. William Herbert Wallace Codot felmentették, és szabadon távozhatott. Néhányak számára az igazság győzött. Mások számára az igazság továbbra is épp olyan megfoghatatlan maradt, mint valaha. A per visszhangja megmaradt, olyan kérdéseket hagyva maga után, amelyek még évekig kísértették a várost és a nemzetet. A zöld bicikli ügye a mai napig megoldatlan. William Herbert Wallace Codot, bár egykor ő volt az első számú gyanúsított, soha nem találták bűnösnek a törvény előtt, évtizedek teltek el, de a kétség árnyéka továbbra is ott lebeg, Leicestershire csendes utcái felett. Néhány történész és kriminológus még mindig azt állítja, hogy Cod volt az igazi tettes, rámutatva a közvetett bizonyítékokra és annak a végzetes éjszakának furcsa véletleneire. Mások viszont azt sugallják, hogy Bella Wright halála tragikus baleset is lehetett, egy eltévedt golyó, a sors fintora, nem pedig egy megfontolt gyilkosság. Ahogy múlnak az évek, az igazság egyre távolabb sodródik, csak elméleteket, suttogásokat és egy zöld bicikli útszéli képét hagyva maga után. Az eset kísérteties emlékeztetőül szolgál néha, a válaszok, amiket keresünk, örökre rejtve maradnak a szemünk elől az idő ködében. A zöld bicikli ügye nem csupán a nyomozókat hozta zavarba, hanem beépült az egész nemzet kollektív emlékezetébe. Évtizedekig a zöld bicikli kifejezés egy megoldatlan rejtély rövidítése volt, az ismeretlen szimbóluma, ami Anglia mindennapi élete alatt rejtőzött. Újságok dolgozták fel újra a történetet, könyvek dolgozták fel újra a történetet, dokumentumfilmek dolgozták fel újra a történetet, minden alkalommal újabb spekulációkkal és intrikákkal gazdagítva azt. Mégis, érdekes módon a történet sosem került teljes körű filmadaptációra. Talán azért, mert a borzongató kétértelműsége ellenáll a tiszta feloldásnak. Az eset írókat kísértett, amatőr nyomozókat inspirált, és nyomot hagyott a true crime műfajban. Emlékeztetve arra, hogy vannak történetek, amiket nem lehet szépen lezárni.
Még ma is az út szélén elhagyott zöld bicikli képe visszhangzik a populáris kultúrában. A megválaszolatlan kérdések és az örökké elérhetetlen igazság kísérteties jelképeként. Több mint 100 év telt el, mégis a kérdés a levegőben lóg. Ki lőtte le Bella Wrightot azon a nyári estén? Tényleg William Herbert Wallace Codd volt az, vagy csak rosszkor volt rossz helyen, a sors szeszélyes kezétől fogva? Ha te lettél volna a tárgyalóteremben, a bizonyítékokkal, a bizonytalansággal szembesülve, mi lett volna az ítéleted? Írd meg a gondolataidat és elméleteidet lent a kommentekben. A te szemszöged új megvilágításba helyezhet egy rejtélyt, amit nem lehet elfelejteni. Ma Leicestershire lankás mezői csendes napfényben fürdenek, és az országutak békés falvakon keresztül kanyarognak. A világ túllépett ezen, és annak a végzetes nyári éjszakának a visszhangjai, mintha elenyésztek volna a vidék nyugalmában. Mégis, azok számára, akik ismerik a történetet, minden sövény által vetett árnyék és minden távoli, forgó kerék felidézhet egy emléket. Valahol, talán, egy magányos biciklis siklik ugyanazokon a földutakon, mit sem tudva a történelem súlyáról a kerekei alatt. A zöld bicikli és az egyetlen lövés legendája, ami megváltoztatta egy életet, tovább él, beleszőve a táj csendjébe. Ez emlékeztet minket arra, hogy még a legnyugodtabb helyeken is a múlt suttoghat a jelenen keresztül. Egy hátrahagyott rejtély, épp olyan megfoghatatlan és kísérteties, mint az esti köd a mezők felett. Ahogy leszáll az éj, a rejtély megmarad, megválaszolatlanul, felejthetetlenül, és örökké része marad az útmenti csendnek. Plymouth csendes utcáin a békés nyugalomban élt Soper Eszter. Az asszony, aki már a 60-as éveiben járt, egyszerű és kedves életet élt. A szomszédok egy csendes, udvarias, mindig mosolygós lélekként ismerték. Eszter imádta a nyugodt hétköznapokat, gondozta a szerény kis kertjét, váltott pár szót azokkal, akik elmentek előtte, és élvezte a békés estéket a kényelmes otthonában. A barátok és a szomszédok számára Eszter élete konfliktusmentesnek tűnt. Nem volt ismert ellensége, sem elvarratlan veszekedése, csak egy csendes jelenlét egy nyugodt környéken. Ezért, amikor a tragédia bekövetkezett, a döbbenet végig söpört a közösségen. A kérdés minden utcában visszhangzott, hogyan érhet véget egy ilyen békés élet ilyen felfoghatatlan módon. Soper Eszter története nem egy rejtéllyel kezdődik, hanem egy hétköznapi kedves ember portréjával. Emlékeztetve arra, hogy néha a legnagyobb rejtélyek a mindennapokban rejtőznek. Ki volt Eszter és milyen rejtett események vezettek a korai végéhez? Ahogy lapozunk, az árnyékok hosszabbodnak és elkezdődik a válaszok keresése. A tél hidege Plymouth csendes utcáin maradt. Egyszerű otthonának deres ablaka mögött Soper Eszter békés élete örökre széttört. A végzetes napon a szomszédok később a szokottnál is nyomasztóbb csendre emlékeztek, egy mozdulatlanságra, ami mintha az ablakokra nehezedett volna. Bent tragédia történt. Esztert élettelenül találták a saját nappaliában, otthonának rendezett nyugalma helyét káosz váltotta fel. A nyomozás brutális részleteket tárt fel, egy almaboros üveget használtak fegyverként, egy harisnyát szorosan meghúztak, kétségbeesett tettként. Nem volt jele erőszakos behatolásnak, sem betört zárak, sem törött üveg. A bizonyíték egy hátborzongató lehetőségre mutatott. Eszter ismerte a gyilkosát. Ő maga nyitotta ki az ajtót, bízva, nem tudva a sötétségről, ami a küszöbön várakozott. Ahogy a rendőrség átkutatta a helyszínt, a nyilvánvaló indíték hiánya még mélyebbé tette a rejtélyt. Semmi értékeset nem vittek el. Az erőszak személyesnek tűnt, megfontoltnak, mégis eszeveszettnek. A következő napokban suttogások terjedtek a környéken. Ki követhetett el ilyen tettet? Milyen titkok kerültek Eszter otthonába azon a téli délutánon? A gyilkosság napja nem csak egy élet végét jelentette, hanem egy labirintusos válaszkeresés kezdetét is. Az árnyék, ami Eszter küszöbére vetült, hamarosan szétterjedt, elérve a közösség minden szegletét és azon túl is. Ahogy Eszter Soper meggyilkolásának híre szétterjedt Plymouth fagyos utcáin, a nyomozók gyorsan léptek. De az akkori idők eszközei még elég kezdetlegesek voltak. Nem volt DNS profilozás, nem volt digitális kriminalisztika, csak a legegyszerűbb új lenyomat elemzés létezett. A detektívek átfésülték a szerény otthont,
minden elnézett nyomot keresve, de a bűnügyi helyszín alig adott valamit. Nem voltak megbízható új lenyomatok, nem voltak tanúk, semmi egyértelmű indíték. Minden egyes nappal elszállt a remény, hogy gyors áttörés lesz. A nyomozás hamar falba ütközött, megrekedt a korlátozott technológia és a megrettent közösség növekvő nyomása alatt. Egy brutális tett árnyékában a rendőrségnek csak kérdései és hideg nyomai maradtak, emlékeztetőül arra, hogy milyen nehezen elérhető is lehetett az igazságszolgáltatás az 1970-es években. Ahogy a nyomozás nehezen haladt előre, a figyelem Esther Soper környezetére terelődött. Helyi férfiakat kérdeztek ki, néhány ismerőst, néhány szomszédot. A rendőrség átfésülte az alibiket, alaposan megvizsgálta a kapcsolatokat, és csendben hallgatta a Plymouth szűk közösségében terjedő pletykákat. Mégis minden kihallgatás ugyanúgy végződött, túl kevés bizonyítékkal ahhoz, hogy tovább haladjanak. Soha nem neveztek meg hivatalos gyanúsítottat. Ehelyett pletykák töltötték be az űrt. Egyesek azt állították, hogy Esther egy titokzatos idegennel találkozott egy helyi kocsmában, valakivel, aki talán meglátogatta őt a halála előtti napokban. De ezeket a történeteket soha nem erősítették meg. Elhalványultak a félelemben élő város háttérzajában. A szilárd nyomok hiánya csak árnyakat és találgatásokat hagyott a nyomozóknak, miközben Esther gyilkosának valódi kiléte továbbra is épp olyan megfoghatatlan maradt, mint valaha. Ahogy a nyomozók a válaszokat keresték, minden reményük abban a néhány fizikai nyomban volt, amit hátrahagytak. Egy félig üres almaboros üveg állt az asztalon új lenyomatokkal borított, a történtek néma tanúja. Mellette egy pár harisnya hevert, sietve levéve, ami arra utalt, hogy dulakodás vagy sietős távozás történt. A harisnyát Esther fiókjából származtatták, így semmit sem árult el egy betolakodóról. Az almaboros üveg alapos vizsgálat ellenére alig árult el többet, mint a tartalmának halvány maradványait és elmosódott foltokat. A törvényszéki tudomány a 20. század elején még korlátozott volt, nem tudta kiszedni azokat a titkokat, amiket ezek a tárgyak rejthettek. Ami a kulcs lehetett volna az igazság feltárásához, az csak egy újabb pár néma erekje lett, frusztráló emlékeztetője egy rejtének, ami nem volt hajlandó kiadni a válaszait. A bizonyítékok, akárcsak az utcán suttogó pletykák, csak mélyítették az árnyékokat Esther Soper utolsó pillanatai körül. Ahogy Esther Soper meggyilkolásának híre elterjedt Plymouthban, nehéz, nyomasztó hangulat telepedett a valaha békés utcákra. Az a gondolat, hogy egy idős nőt megtámadhatnak a saját otthonában, szétzúzta a város biztonságérzetét. A szomszédok suttogtak a behúzott függönyök mögött, óvatosan méregetve az idegeneket, sőt még azokat is, akiket évek óta ismertek. Az üzletek korábban zártak, az ajtókat duplán zárták, és a gyerekek nevetése, mintha eltűnt volna az utcákról. A közösséget dermesztő félelem fogta el. Azon töprengtek, vajon egy erőszakos gyilkos még mindig köztük jár-e. A bizalom, ami egykor a mindennapi élet szövetét alkotta, kezdett felbomlani. Az egyházi összejövetelek komorrá váltak, helyi újságok merész főcímekkel táplálták a találgatásokat. Egyesek gyors igazságszolgáltatást követeltek, míg mások abban reménykedtek, hogy az igazság hamarosan napvilágot lát. Ennek a megoldatlan bűnténynek az árnyékában Plymouth örökre megváltozott, lakóit a gyász, a gyanú és a kísérteties bizonytalanság egyesítette, hogy mi vagy ki leselkedhet rájuk a gázlámpák fénye mögött. Ahogy az évek csendesen elteltek, Esther Soper meggyilkolása eltűnt a plymouthi mindennapi beszélgetésekből, de sosem tűnt el igazán. Az ügy aktái egykor a lázas nyomozás középpontjában álltak, porosodtak a rendőrség hátsó szobáiban. Időnként egy új nyomozó újra átnézte a bizonyítékokat reménykedve, egy áttörésben, de minden alkalommal az út zsákutcába vezetett, majd megválaszolatlan kérdések maradtak. Évtizedek teltek el. A város megváltozott, új generációk nőttek fel, akik csak suttogásból ismerték a tragédiát, és mégis a rejtély árnyékként lebegett a kollektív emlékezet felett. Az ügy a város legrégebbi megoldatlan bűncselekményévé vált, hidegrázós emlékeztetőül, hogy az igazság néha elérhetetlen marad. A mai napig Esther Soper nevét suttogva emlegetik, története Plymouth történelmének szerves részévé vált.
A hideg ügy néma tanúbizonysága a rejtély kitartásának és a megmaradó reménynek, hogy egy napon talán végre napvilágot lát az igazság. Évtizedek teltek el, és mégis egyetlen kérdés kísérti Plymouth csendes utcáit. Miért? Mi késztethetett valakit arra, hogy kioltsa Esther Soper életét azon a végzetes napon? Egy egyszerű, rosszul sikerült rablás volt, egy kétségbeesett tett, ami tragédiába torkollott, vagy a gyilkos valaki volt, akit ismert, valaki, akinek a rejtett haragja erőszakba torkollott. Talán egy véletlen, értelmetlen támadás volt, a sors kegyetlen fintora, minden ok nélkül. Számtalan elmélet és suttogó találgatás ellenére az igazi indíték továbbra is sötétségbe burkolózik. Esther Soper halála megválaszolatlanul lebeg, egy néma rejtély, ami nem hajlandó elhalványulni. Minden új generáció örökli a rejtélyt, a megválaszolatlan kérdések visszhangoznak az időben, és így Esther Soper története fennmarad, egy hátborzongató emlékeztető arra, hogy egyes igazságok örökre elérhetetlenek maradhatnak, és hogy a múlt árnyai sokáig megmaradhatnak, miután a világ tovább lépett. Ma Plymouth utcái békésnek tűnnek, csendesek, semmi különös érintetlenek a múlt borzalmaitól. Mégis a történelem lapjai és egy eltűnő generáció emlékei között Esther Soper tragédiája még mindig kísért. A hivatalos feljegyzések változatlanok gyilkosát sosem találták meg. Évtizedek teltek el, és ha a felelős személy még életben van, talán szabadon jár közöttünk, titkát biztonságban őrizve. Most hozzátok fordulunk, szerintetek Esther gyilkosa valaki volt, akit ismert? Egy ismerős arc, sötét indítékkal? Vagy egy idegen műve volt, egy múló árnyék, aki eltűnt az éjszakában? Osszátok meg gondolataitokat és elméleteiteket lent a kommentekben, talán együtt új fényt deríthetünk erre a régóta fennálló rejtélyre. Köszönjük, hogy velünk tartottatok ezen a borzongató utazáson a történelem árnyékos oldalán. Ahogy lezárjuk Esther Soper megoldatlan rejtélyének fejezetét, ne feledjétek, az igazság keresése sosem ér véget igazán. Ha érdekesnek találtátok ezt a történetet, ne felejtsétek el feliratkozni, osszátok meg gondolataitokat lent a kommentekben. A kíváncsiságotok és a meglátásaitok segítenek életben tartani ezeket a történeteket. Legközelebb is maradjatok kíváncsiak, tegyetek fel kérdéseket, és sose hagyjátok abba az igazság keresését. Találkozunk a következő igaz történetünkben.